Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornán. Ebben a mai videóban felmerülő problémát akarok nektek megmutatni. Itt csinálnám a burkolatnak a kijavítását az erkélyajtóhoz, de észrevettem azt, hogy mikor a nyílászárósok berakták az új erkélyajtót és hozzávaló ablakot, ugye a tetejét szépen összeállították egy magasságba, de van itt a födémszerkezetben van egy kis szintkülönbség, a belső helység a padlóvonal lejjebb van, mint ez a külső, és ezért ugye nem vették figyelembe azt, hogy a kinti burkolat magasabban van, mint az erkélyajtó, mint a belső szint, berakták a helyére az erkélyajtót, és most nekem itt a burkolatot ki kell javítanom, de amíg vannak ezek a nyílások, itt a tokszerkezeten, ezek a vágások, ez lehet, sokan tudjátok, lehet, hogy van, aki nem tudja, hogy miért van, ez azért van, mert hogyha folyik a víz az ablakon, és esetleg nem jó zár a gumi, akkor ez a víz beszivárog a tokszerkezetnek a belső felébe, és ezeken a hornyokon jön ki. Nehogy Isten, nem jó zár a gumi, vagy ha ki van nyitva, ki van buktatva a nyílászáró bukó helyzetben, még több vizet be tud engedni egy beverő, egy csapóvíznél, vagy ilyesmi. Nehogy Isten, nincsenek itthon a lakók, akkor bemegy a víz, és akkor előbb-utóbb valami elázik, hogyha itt a víz nem tud kifolyni. Na most, hogyha én ezeket a csempéket csak így egyszerűen ide beragasztom, már előre levágtam őket, de azért is gondoltam, hogy lencse végre kapom ezt a feladatot, mert érdekes lehet több ember számára, lehet, hogy valaki jártok ti is ilyen cipőbe, hogy nem jó magasságban van a nyílászáró, és nem tud kifolyni a víz. Akkor előbb-utóbb befele keresünk meg az utat, vagy esetleg itt a burkolat alatt, itt már eleve itt van a betonnak a széle és a púrhab, hogy be lett púrhabozva a nyílászáró, akkor biztos, hogy utat talál magának a víz. És valamit el fog áztatni. Tehát, vagy benne a padló lesz vizes, esetleg rosszabb esetben átázik az egész födém, és hogyha a víz egyszer megtalálta az útját, az ott mindig be fog menni. Úgyhogy ezt a problémát meg kell szüntetni, már korábban már láttam, hogy itt valami kis okosságot ki kell majd találni, ezért is csinálom nektek ezt a videót, hogy mit lehet ebben az esetben tenni, hogyha ilyen problémával találkoztok ti is. Hát ezeket a lukakat mindenféleképpen meg kell szüntetni, de nem is az a lényeg, hogy innen kívülről szüntessük meg a víznek az útját, hanem inkább belülről, mert ez a tox szerkezet ez üreges, van benne egy ilyen légkamra, és hogy abból belegyűlik a víz, ne pangjon ott, ne legyen ott pangó víz, ezért belülről kell megkeresni, ha kinyitjuk az erkélyajtót, innen belülről meg kell keresni, hogy hol van, ahol itt a víz lejut ebbe a tokszerkezetbe, és belülről el kell szilózni. Ezt fogom nektek megmutatni. És utána új lukat fogunk ide készíteni, amin ki tud szivárogni majd már jó magasságban a víz. Itt lehet látni az ablakoknál is ugyanígy. Minden nyílászárónál ez ki van alakítva, ez a kifolyás részre. Létezik ilyen kis takarólemez is egyébként, amit itt be lehet pattintani, ilyen kis műanyag kis ablak, és akkor nem látszódik így, hogy ki van vágva ez a nút. Tehát azokat majd ugye még később lesznek majd beragasztva a helyére, vagy bepattintva a helyére, és akkor itt akarom nektek megmutatni. Lehet látni, itt van kimarva a tokszerkezet. Itt megy be a víz, és akkor kívül megjön ki a másik oldalán lukon. Tehát ezeket innen belülről mindenféleképpen el kell tömíteni, úgyhogy sziloplaszttal fogom őket elragasztani, és akkor utána új furatokat fog kapni itt az oldala, ami már jó magasságba fog megérkezni. Na, és akkor itt belülről ezeket sziloplaszttal, a lehetőség szerint fehérrel kellene elszilózni, de most nálam szintelen van, úgyhogy szintelennel fogom megoldani, mert azért szintelen is megoldja a problémát. Kicsit elhúzom, hogy rádiuszos legyen. Innen kívülről nincsen jelentősége, hogy innen is beragasszam, és ellenőrzöm akkor, hogy körülbelül milyen magasságban lesz a burkolóra, és akkor ehhez képest már nyugodtan
meg lehet csinálni az új fúratokat. És akkor csinálok új fúratot, amin ki tud bújni ide a víz. Hogy ne maradjon ki. Most azt vettem észre, hogy átfúrtam itt a lukat, hogy már ott is van benne egy ilyen üregkamra, és máshova is el tud menni benne a víz, úgyhogy azt csinálom, hogy nyomok bele a ragasztót, és akkor a fúró segítségével kicsit kimozgatom jobbra-balra. Befogtam a lukat, hogy szép nyomódjon a ragasztó az üregkamrába, és akkor egy kicsit megforgatom benne ide a fúrónak a szárát. Megmutatom közelebb is, hogy milyen lett. Akkor most ez így néz ki. Ott fog kitalálni majd a víz a lukon. Apróságnak tűnt az egész feladat, de mégis úgy gondolom, hogy hasznos volt vele foglalkozni. És ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!